Sziasztok! Megérkezett a motor előmelegítő. Ez a hűtővizet melegíti fel elvileg 60 fokra. Úgyhogy ezt szeretném is bemutatni. A kicsomagolást, és utána pedig a beszerelést, ami remélhetőleg gyorsan és gördülékenyen fog menni. Akkor nézzük, hogy mi is van benne. No, hát amit képen is láttam, két oldó magas szerkezet és egy használati utasítás oroszul. Utána olvastam, ugye azt írja, hogy szárazon ezt nem szabad menetni, viszont azért egy próbát tehetnénk vele, hogy jó-e egyáltalán. Ó, szuper! Innét szívja a vizet. Van benne egy fűtőszál, és akkor így nyomja tovább a motorba a felmelegített vizet, mind amit a mellékelt ábra is mutatja. Bekötni, de ez a miénk. Akkor lássuk. Sziasztok! Most megvolt a beszerelés, és utána egyből a kiszerelés is, mivel kiderült, hogy nem működik a szerkezet, mégpedig azért, mert itt a fűtőszál, ami nem fűt. Minden más egyéb működik, én ezt már szétszedtem, kimértem, valószínűleg a fűtőszál az százszakadásos, ugye ez így nem javítható. Ezt megreklamáltam az eladónál. Annyit kértek, hogy küldjek fényképet arról, hogy mi a probléma. Én ezt multiméterrel kimértem, lefényképeztem, szét lett szed. Nincs folytonosság a fűtőszálban. Ők ezt el is fogadták simán, és küldtek ingyen és bérmentre egy újat, ami működik. Ezt kipróbáltam. Már előtte viszont víz nélkül senki ne próbálja ki, hogyha arra betemedik, hogy ilyet rendel, vagy akár másik fajtát, ugyanis ugye a fűtőszálon keresztül melegíti a vizet. Ebben ugye itt van egy tartály, van egy tömítés, van tömítés, és akkor ugye ezen keresztül szívja, illetve nyomja el a vizet, és akkor van itt egy műanyag turbinalpát, és hogyha szárazon próbáljátok ki, akkor viszont így jártok, hogy ez nem menet közben, hanem amikor le van állítva, ez szépen ugye megállt, a másiknál szépen megállt, és hát ráolvadt a fűtőszálra, mivel működik, és ugye ez 2000 wattos, úgyhogy elrettentő példaképpen mutatom, most már senki másnak nem kell ezt kipróbálni, én megtettem, így ezt kihagyhatjátok ezt a dolgot, viszont ugye hát szerencse volt, hogy küldtek egy olyan másikat. Szóval lényeg az, hogy most a beszerelés következik. Sikerült beszerelni, ugye ez egy 2000-es CRDI Hyundai Trajet, gyárilag van egy előmelegítő, ugye ez az ág megy a belső utastér fűtőradiátorhoz, és akkor onnét jön kifelé a motorhoz. A rajz szerint elvileg, ha jól értelmeztem, akkor a kimenő ágra kell bekötni, onnét keringeti a vizet, és jön be a motorba, és akkor így tesz elvileg egy kört, fél órás melegítés után elvileg 60 fokra melegíti fel a vizet.
beszerelés után azért ne felejtsük el újra tölteni a hűtőrendszert, de hát akkor most nézzük, hogy ketyeg a masina. Most hát hallani nem nagyon lehet, viszont érezni annál inkább. Kicsit rezeg, elég halk. Azt kell, hogy mondjam, és lehet érezni, hogy már most meleg. Most melegszik, hát most hagyjuk egy kicsit, és később majd megnézzük. Körülbelül 10 perc után ránéztem, és kiderült, hogy ez sem működik. Tönkre van benne a fűtőszál, ez legalább működött vagy 10 percet. Ezeket a felvételeket már az eladónak készítettem, és ezt el is fogadta, és a pénzt is visszautalta, úgyhogy ebből semmiféle probléma nem adódott. Ezt az előmelegítőt ezt senkinek nem ajánlom, mert annyit nem ér, sőt, sem ennyit sem ér. Most van 2 vízforgatóm, 220-as vízforgatóm, hurrá! Később folyamán valószínűleg tartom, hogy rendelni fogok egy másik fajtát, és akkor majd azt is megnézzük, hogy működik és hogy néz ki. Köszönöm, hogy megnézted. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra.